Na oké, halihó, újra itt vagyok, srácok, és hát ez a következő epizód, ahol is folytatjuk tovább a main storyt, ugye a játéknak a fő cselekményét, és hát most az a feladatunk, hogy bejussunk a kolostorba, mivel a Pius szóba jött. A Pius után nyomozunk, ugye, aki már a játék legelején szóba jött, amikor volt az a lovas tenyészistálónak a megtámadása és kifosztása, igazából nem fosztották ki, megöltek mindenkit. És ott felmerült egyszer, hogy nyomoztunk ugye a bűnösök után, meg a banditák után. Felmerült a Piusnak is a neve, akivel fizikálisan nem találkoztunk, nem is láttuk, viszont a neve szerepelt, és hát most jóval később, több küldetéssel később ugyanúgy visszatérünk a kezdetekhez, mert ugye most újra felbukkant a neve. Ebből is látszik, hogy egyébként a story szál meg a questek azok mennyire összefonódnak, és tényleg többszöri visszautalás is van erre az egész ilyen szervezetre, ami után nyomozunk. Na, jelenleg itt van nekünk egy ilyen Kár nevezetű nemes picsúrunk, aki ugye pont a kolostorba készül, és neki van ilyen mánlevele, amivel be lehet jutni, hogy helyet kell vele cseréljünk, és ahhoz megkért, hogy a testőrét azt innen távolítsuk el, úgyhogy az lesz a feladat. Te vagy a Manfred, a fiatal úrnak a testőre. Valóban én vagyok. Miért? Oké, ott van a Guardian Manfrednek alul a chance 10-9-17, és akkor ugye rá tudjuk beszélni az ivásra is, meg rá tudjuk beszélni erre is, hogy van egy üzenetem a fiatal lordnak az édesapjától, legyen az. I've been sent by the young lord's father with a message intended only for him. Has my lord changed his mind at the last? Meggondolta magát az utolsó percben a gazdám? Ki vagy te? Soha nem láttalak ezelőtt. De megbízhatónak tűnsz eléggé. És hát, hogy egyedül hagylak akkor benneteket. Jó. Itt ott egy kis időnk most beszélni. A Kárlal. Aki jól lenne, hogyha letenné azt a poharat. Megtiszteltetés, hogy hozzám jöttél, de ahogy mentem hozzád, hülye vagy. Manfred's taken care of, just as you wanted. Jó, Manfred elintézve, hogy kérted. Hála Istennek, végre, hát igen. Végre egy kis szabad, vagy hogy is van, szabadsága van. Megszabadult tőle egy kis időre. Miért küldtek a kolostorba? Mint ahogy minden fiatal legény, mondom, fair maidens. But they don't send you to the monastery for that. They do, when it's the daughter of the lord of your fief. Shit. Shit is putting it mildly. The lord of Bukover was less than pleased. He knows he'll never marry off his daughter now, so he gave father a choice. Either pay him 1,000 groschen in compensation, along with my balls on a silver platter, or pay 1,000 groschen and put me away somewhere no one will ever see me again. Nőügy miatt került ide, valami lordnak a lánygyermekét húzogatta, vagy nem is tudom. Aztán azt mondták neki, hogy, vagyis az a két választás volt, hogy 1000 groschen jóvátétel, plusz a golyója a gyereknek valami ezüstálcán felkínál, vagy 1000 groschen jóvátétel, és valami olyan helyre elküldeni, ahol büdös életben többet nem kerül szem elé, és hát gondolom így maradt a kolostor. Miért van veled a testőröd folyamatosan? Mert nem tudok elfutni így, és természetesen minden, I'm free to walk around, hogy bárhova mehetek, de minden lépésemet figyeli. Nem tudok mit tenni, nálam van az összes pénz. Miért nem futsz csak ugye? Nem tudja, hogy kell dolgozni, nincs pénze. He has me in the palm of his hand. But there are poor people everywhere and they get by somehow. If I have to choose between hunger and poverty on one hand and the monastic life on the other,
I'm afraid the monastery wins. Ja, igen, hogyha az érzés között és a monasteri élet között kell dönteni, akkor egyértelműen egy monostor vagy kolostor a nyerő. Oké, mi lenne, hogyha Entered the Monastery instead of you? Mi lenne, hogyha én lépnék a helyedbe, és én lépnék be a kolostorba helyetted? Nem úgy nézel ki, mint aki egész napját ezzel akar történni térdelés imádkozik. Akkor tudok csak belépni, tudok írni, olvasni. Akkor, hogyha van mellevél. Oké, a Manfrednél van a mellevél. Bare-arsed? What the hell would I do? But there are poor people everywhere. If I have to choose. Oké. That's all then. See you later. Elvileg. Steal the fruit from the Guardian. Steal the Guardian's spores. Guardiannek el kell lopni a erszényét, valamint a manlevelet is el kell lopni. Itt van kint a Guardian. Itt most már csak az lesz a kérdés, hogy kik és hányan fognak látni. Érdemes volt fejleszteni ezt a cuccot. Fejlődtünk is egyébként. Ó, a strength-em is fejlődött. Main levelem is fejlődött. A kimiám az volt is, csak azt tartalékolom, és itt nem kaptunk skillt. Jó, szuper. Elloptunk mindent, amit kellett. Megvan, amit kértél. Excellent. Give me the purse. Igen. Jó, odaadjuk az erszín teljes tartalmát, nekem ugye nem kell, van pénzem. Good luck, no matter what you plan on doing with those monks. Best be on your way now before Manfred finds out that he's been robbed. And what are you gonna do? Get my things together and disappear. I want to be as far away Összekapja as az possible azt before that eltűnik old a man knows környékről. I'm gone. See you later. Jó, ennyi, akkor ez megvan, és még mehetünk be a kolostorba. Szuper. Na hát akkor... Ja, várjunk, lehet jobban járok, hogyha alszok egyet reggelig. I'm honored. Are there any nothing I've heard of. Jó, semmi gondja nincs. Egy éjszakára veszek ki házat, vagy szobát. Ezt el sem olvasom, mert minek. Oké, haladjunk szerintem reggelig. Ez a kolostor quest elég összetett, meg elég bonyolult, azért is csinálom meg ezt a felvételt egyébként így offline. Mert live ez nagyon leterhelni az emberek idegrendszerét, és hát ezt így pörgősebben most megoldom. Nem mondom, már csináltam direkt azért, hogy megtanuljam, hogy lehet ezt rugalmasan, mert egyébként 3 vagy nem tudom hány órát eltököltem bent, és hát nem egy streamer barát rész ez a kolostoros rész, nagyon vontatott, meg idegesítő. Mondjuk nem idegeskedek rajta, inkább azt mondom, hogy fárasztó, és hát fejlesztők helyébe azért átgondoltam volna ezt a questline-nak, ezen részét, mert nem annyira jó. Maga a megoldás, hogy ott kell benyomozni, az tökre tetszik, csak ahogy le van vezetve ez az egész, az nem jön át. Oké. Megvan a mellevelünk, be tudunk lépni a kolostorba. Mondja, hogy előtte le fogunk pakolni mindent a lóba. A lónak a zsákjába, mert szerzetes azt fogja itt mondani nekünk, hogy vagy eladok mindent, odaadok mindent a szegény kódusoknak, vagy eladok mindent, vagy felajánlom a kolostornak. Hát én egyiket sem szeretném. Főleg nem 50 000 készpénzt. Mert ezért ezt idő volt összeszedni.
úgyhogy inkább azt a részét kihagynám, hogy odaadom. Jó macerás egyébként lerakosgatni, de hát igen, kell csak megcsinálni. Hogyha elrontom, akkor még nagyon sokszor. Mert ugye semmilyen javom nem maradhat, mindent le kell rakni, meg a nyakláncot is, szóval tök érdekes. Most mi? Oké, elvileg mindent leraktam, szuper. Beszéljünk a testvérre, aki egyébként itt jön. Készen állunk a csatlakozásra. De Novice Carl, én vagyok Carl a vendég. I'm Carl. I'm supposed to enter as a novice. We expected you sooner. Weren't you supposed to come here with Korábban your vártunk, aha. It's been so hectic lately, people will keep turning up out of the Nem úgy blue. volt, hogy a testvéröd eljössz, hát ez buktat haver. Azt mondja, hogy jó, mindenre jók az esélyeim. Try to find out who came before me. He gave me the papers and left me at the gate. You must be used to that, though. I'm not the first novice here, am I? But that wasn't very considerate of him, was it? It's been so hectic here lately, novices arriving one after the other. The last one didn't even have a letter, and you'd think his backside was on fire, the way he kept looking over his shoulder. You took him without the letter? You didn't find that suspicious? My guess is he wanted to hide from someone, but he's a priest and knows how things work in the monastery, so there was nothing to prevent him from being accepted, at least temporarily. You're a different case, though. Are you able to read? Naturally. Tudok olvasni, persze, természetesen. Are you ready to enter the order of Saint Kész vagyok belépni a Szent Benedikt rendbe. Persze. Ideig, óráig itt leszek. Sell them or give them to the poor and needy or donate them to the monastery. You may not enter this place burdened by worldly goods. Inside the gatehouse is a Nem lehet belépni semmilyen javakkal. Ezek a szerzetesek, na, ezek se normálisak amúgy. Then you may rest a while I go and see the prior to arrange matters for your acceptance. Good luck to you. Jó, és akkor ugye ide kell lepakolni. Vagyis hát kellene, én már lepakoltam. Na ezt ne roncsátok el, a lóba rakjatok mindent, különben buktátok. Strange feeling being without all of that. I didn't realize how much I'd grown used to it. Oké, és már át is öltöztünk. Everything's prepared. It's time for you to take your vows. Do I really have to wear this? You'd better get used to it. You'll be wearing it for the rest of your life. In nomine Patris. Jó, nézd meg a napfényt. Hányan vannak? 16-an? Omnipotente. A szerzetes plusz ez lebott és 5 növendék. Brothers in Christ, we have gathered here today to welcome a new novice into our midst. Azért jöttünk majd össze, hogy üdvözljük az új növendéget. Dear brother, forget your former life and embrace your new Felejtsd el az előző vocation in the életet, community of the monks of St. Benedict. és micsoda vocation?
Üdvözöld az újat? Valami ilyesmi. Opus Dei, obedientia, ob probria, the service of God, obedience, and endurance of all discomfort. These are the cornerstones and succor of our order, which on this day shall become your own. Suscipe me, Domine, secundum eloquium tuum et vivam, et non confundas me. Hát az már erős latin. Ab expectatione mea. In nomine Patris, Apát Schuster anyád vörga, te meg egy nagy marha. Ja, hogy énekelnünk kell. Szerintem meg a szöveget se tudja. In loquium tuum vivam, et non confundas me ab expectatione me. Accept your new name, brother Gregor. Volt az új neved, Gregor testvér, és viseld becsülettel. Üdvözlet testvér, kösz. Hát ez nyögvenyelős volt. Már még csókolgassatok, persze. What on the monk's habit? Welcome, brother. Üdvözlet testvér, Antonius. Tanítvány vagyok, mint te. Elutasítottak, hogy vezesselek körbe a kolostorban, és mondjam el a kötelességeidet, mik lesznek. Oké. Köszi szépen a segítséget, azt mondja, prompting me during the rite, rítus alatti. Ötletem sincs, mit tettem volna. Én nem tudsz latinul, ne aggódj, miatta majd a skriptóriumban nagyon gyorsan megtanulsz. Mi az, hogy pontosan te választásod, vagy ez valamilyen számüzetés, vagy hát büntetés? Azt mondja, hogy a kolostor a legkönnyebb útja ugye a tanításnak, az edukációnak. Ja. It was my choice. For a common lad like me, it's the easiest way to get an education and do something worthwhile with my life. It looks like we're both here for the same reason. Azt mondja, hogy ugyanazokért az indokokért vagyunk itt, akkor ő is. Mesélj valamit magadról. I'm a novice and I'm here because I'd make a poor merchant. I like books and I want an education. Although I must say, so far the monastic life's been quite unexpected. Oké, kikerülhetnénk ezt a körvezetést, persze. I thought that since you're literally a complete novice, you'd be interested to know what you have to do tomorrow. But if you don't want to come with me, I won't force you. Here's a letter from the prior. Azt mondja, nem akarok vele venni, nem fogja erőltetni. Odaadta a levelet, amiben le van írva a menetrend. Igen, és akkor thanks everything. Kösz mindent, gondoskodok magamról. Biztos, hogy benne? Könnyebb lenne az életetek, meg körbemutatnák mindent. Jó, hát szerintem nem kell. I will work it out myself, megoldom. Suit yourself. If you think you don't need any explanations, just follow the schedule you got from the prior. Jó, követni kell ezt, amit mondott. Annyi, hogy beszélünk még vele, mert elvileg tell me something about yourself. There's not much to tell. Nincs túl sok minden, amit mondhatnék. Válsingbe jött. Apja halála után egy fondalott wasn't much of a merchant. Ja, hogy valami kereskedésük volt, de hogy ott hagyta a testvérének és belépett ide, mert ez ilyen peaceful. But I'm one of the few novices that did. I might be the only one. The truth is, the idea of spending my life in a monastery was more appealing than being cooped up in a greasy old shop. Oké, keresünk lockpicket. It occurred to me you might be the man to ask. I'm looking for some lockpicks. Do you know anyone in the monastery who could help? Tudsz-e valakit itt a kolostorban, akinek van ilyen zárfeltörő cucca? And you, a nobleman's son. Meglepsz, testvér, te egy nemes ember fia.
De megkérdezheted azt a Celarius testvért. Elvileg ő tolvaj volt. Jó, kösz, meg vagyunk. Indomine Patris. És akkor nézzünk hamar körül. A nevesített szerzeteseket megkeresem, és velük fogok beszélgetni. Amiről kell. Praise be to our Lord G. I'm Gregor and I'm new here. I know. I saw you in the church during the ceremony. I have a feeling we'll be meeting again soon, and often. You see, I'm a Seagator. Seagator, mit jelent az? I make sure everyone observes the rule. Ja, hogy ő az, aki betartatja a szabályokat. And when it's not the way it should be? Then we're authorized to mete out punishment. Egy büntetés szabnak ki, hogyha valaki nem tartja be a szabályokat. I'd like to ask you something about the monastery. Ne. Ja, jó, nem semmi. Jó, oké. Ki a vezető itt? Who's in charge of things around here? Oh, Abbot Peter is the administrator Péter of the apát. monastery, but you won't see him. He's always traveling on top of that, he's Ő old vezető. and firm. Perhaps the good Lord will bless him with many more years of life. And what happens when the old abbot dies? Well, then we elect a new one. Okay. Tell me something about life here. Tell me something about life here. Prayer, work, obedience. That just about sums it up. Jó, hát ez nem túl sok. Okay, I'm interested in the rule of Saint Benedict. Can you tell me something about the rule of Saint Benedict? 7 centuries ago, Saint Benedict of Nursia wrote a collection 7 of évtizeddel ezelőtt rules, which we still follow today. megalkotta a Saint Benedict. Micsoda? Fundamental precepts are obedience, work and prayer. Azóta tartják. Oké. Hát hajrá, srácok. The outside world, beyond the monastery walls, is foreign to us. Do you never want to know what's going on out there? And what should be going on? The sky is just as blue, the grass is just as green. Egyszerűen látják a világot The amúgy. greatest ruler of them all will remain unchanged throughout the ages. Okay. Interested in the monastery history? I'm interested in the monastery's history. Well, it was founded by Saint Procopius 500 years ago. After his death, heretics occupied the place for some time. But then the order was restored and the brothers of the true faith returned. Heretics, you say? They wanted to worship God with some foreign rituals, in a language foreign to God. They were driven away, and their books burnt. Okay. What does each of the monks here do? What are the roles of the various monks here? Well, the abbot is the head, but he's not here now. Then there's the prior, the sub-prior, the librarian, the porter, many others. Many others. As a novice, you should be particularly mindful of the cicadas. They're the ones who maintain discipline and punish bad behavior. Köszi. Tell me about the novice here. Can you leave the monastery? Can you leave the monastery? Where would you go? You've everything you need here. Miért mennek ki minden, ami kell, az itt van. Oké. What can you tell me about the novice? What can I say? You're here to demonstrate your devotion to God and to live a monastic life. After a year, you can make your vows and become a fully fledged brother. I meant something specific about Egy év után teljes körű testvéré válhatunk. Yorick is an odd one, but he's diligent and eager, perhaps too eager. Siskin is good company, but a bit too worldly for a monk. Antonius is hard-working and will help with anything, but prays less than he ought. Lucas is as quiet as a mouse, and no one knows much about him. And then we have you, about who I know nothing. Király. Ennyi. Oké, megvan, amit akartam kérdezni. Meg egy-két szerzetest itt elcsípek útközben, itt a Nevlas testvér. I know. I saw you at the ceremony. My name is Nevlas, and I'm the provost here. I'm in charge of the monastery's property, as well as handling trade with the outside world. That means you get felelősöd kereskedelemért külvilággal. I just write lists and send them out. Ja, egy listán küldik ki, ami kell. Oké.
Tell me about yourself. I'm the provost of this monastery. It's my job, but in reality, I spend all my time making sure my brother's glutton. Oké. Is there anything I can Tudok-e help with? segíteni bármibe? You know, there is. Perhaps you've heard that Abbot Peter is gravely ill. Biztos hallottam, hogy a Péter apátnak van betegsége. Érdekelt a gyógyításban. És tudja is, hogy van egy gyógymód az Abbot, vagyis az apátnak a állapotára. Te segítségeddel megoldhatjuk, mit mondasz, persze. You can count on my help. What do you need me to do? In order to get the recipe for this medicament, a few rules will need to be broken. Now you know, pár szabályt meg kell szegni ahhoz, hogy ha meg akarjuk gyógyítani. And that it's not our place to deny his will. I, however, think if God sent us not just illnesses, but also the medicine to cure them, then it's our duty to relieve people of their suffering. The cure for Abbot Peter's illness could be contained in one of the books in our library, but it will certainly be amongst the Libri Prohibiti, the forbidden books. Ó, egy olyan könyv van a gyógymódnak a leírása, ami tiltott igazából. Miért tiltott? Azért, mert okkult és démonikus praktikákat tartalmaz, a boszorkányságot. Az szép. Felpadarság persze, de semmi több, csak gyógykönyv. Also known as Avicenna, is universally acknowledged to be a wise man. But here, at some point, someone decided his book is the work of a Saracen devil and must be kept under lock and key. Bezárva tartják a könyvet, mert valakinek a döntése alapján... Aha, hogy az ördög munkája van benne. Ez egy tényleg hülyeség. Where can I find it? Könyvtárban van egy ilyen nagy szekrény, ilyen kabinát. Van zárva. Ebben vannak ezek a tiltott könyvek. Például felismerem, ha ránézek. És latinul van írva. És azt mondta, hogy egy könyv eltűnik, az nem feltűnt, de a több az már nagyon, úgyhogy... Van ennek szekrény egy kulcsa a priornak a chamberébe, kamrájába. Schulze van. A könyvtárosnak van egy másik. Vagy pedig lockpicket is tudok alkalmazni. Jó, azt megcsináljuk. Mindig van valaki nappal a könyvtárban, hogy észrevétlen maradjak, éjjel kell mennem. Mivel be van zárva, ezt nekem kell megoldani, oké. Úgy néz ki, hogy ez a brother, ez a Salarius testvér, ez ért az árakhoz. Jó van. Is there any way I could help you get elected? Somehow tip the scales in your favor? What would you like to do? Climb up the tower and shout, "Vote for Nevlas, vote for Nevlas"? Not exactly. You do have an opponent, John. John isn't my opponent, he's my brother. Just like you and everyone else here. We're all brothers in Christ. But there is something you could help me with. You must know there's a great deal of iniquity here in the monastery. I'd be interested to hear of anything I don't know about. Should I find out for you what's going on around here? Let me make this clear. I want to base my candidacy on putting things in order. But if I don't know exactly what's wrong, then my promises are just empty slogans. Very good then. I'll find out what I can. Thank you, brother. Jó, az több küldetést is kaptunk. Let you know about the election of the new abbot. I'm interested in the election of the new abbot. You're not alone. Everyone's so worked up about that they spent no time considering how they could make the monastery a better place now. Why? What's wrong with it now? Many brothers think more about their stomachs than prayer. The older brethren bend the rules of the order to make them fit their interests. So, to balance the scales, they want the novices to lead exemplary lives. Sin abounds here, just as in the outside world. Okay. What sins are you talking about? The scripture says,
Let he who is without sin cast the first stone. I'm sorry, Gregor, it's not my place to speak about the sins of others. Tell me something about how the new abbot will be elected. A new abbot has to be elected once the old one dies. All the brethren can vote, with the exception of novices. The abbot's crozier will be conferred on whoever is chosen, and he'll take the vow. When he becomes abbot, a monk spends most of his time dealing with politics outside the monastery, instead of actually leading the monastery. But he still maintains a fundamental influence on life here. I'd be interested to know more about Brother John. I don't like to speak ill of people, but Circuitor John is the worst person the monks could pick to represent them. He's nothing but an old schemer and pedant who preaches water but drinks wine. He's won the older brethren over because they know he won't call an end to their debauchery. Why do you want to become abbot? Why do you want to become Mi akar lenne az új apát itt? Because when I see the way things are headed around here, I have no other option. Itinerant preachers speak of the corrupted black heart of the church, and I can't deny there's truth in what they say. I'd like to change things and bring back meaning and esteem to the monastery. Sok mindent meg akar változtatni. That's all. Thank you. Peace be with you. Jó, oké, hát itt a siskin. Gyerekek. What would you like? I want to inform you about Brother Nam. I'd like to ask about something, ez se kell. Oké, monk. Itt a jodok. Greetings, brother. I'm Gregor, and I'm new here. Greetings to you, brother. I'm Yodok, the oldest of the novices. I hope you'll like it here in the monastery and that you won't get into trouble. Trouble? You're young, perhaps intemperate. You might easily stray from the rules of the order. I suggest you get to know the older monks. You never know when it might come in handy. Okay, azt mondja, what do you think of the other novice? Now I'm looking for criminal. Now tell me something yourself. Can you tell me something about yourself? I would if there was anything noteworthy to say. But I'm just the ordinary son of a landowner, now a monk. There's nothing in my past, present, or future that anyone could find interesting. Why did you join the monastery? Because it was better than living in poverty. As the youngest son, I'm not entitled to inherit my father's estate, but he was kind enough to sell off some cattle and send me here. And you know what? I'm glad to be here. It's better than mucking out manure. Who would you vote for as the new abbot if you could? Why do you care? We don't have the right to vote, so we shouldn't get mixed up in it. I'm just Jaj, nincs szavazójogunk, aha. I like John better. But like I've said, it's not our place to get involved. It's enough that Antonius is mixed up in it. Don't you start too. Oké. Ez sem mondott sokat. Viszont hadd menjek a dolgomra. El kéne meg egy-két csípnünk itt priestet, mert... What would you like? A Celarius testvér. I'm looking for... And what would that be exactly? Lockpickkel. I'm looking for lockpicks. Lockpicks? And what would you like those for? I'd like to Gyakorolni practice akarok. locks, just for the fun of it. Well, why not? Miért ne? Oké. Jó So you heard fogadta. I used to be a burglar, did you? I put it all behind me as soon as I took the vows. But I do have a few lockpicks left. I'll trade them for food. Azt mondja, Get me a elcserél bite to eat, kajáért. and you can have your lockpicks. Can't say fairer than that, can I? Ja, oké, ezt hagyjuk. Pénzbe kerül. Az esokba. Antonius, gyorsan kérdezzük meg újra. Kell nekem a... Ez. Who would you choose as the new abbot if you could? Why should I even think about that when I don't have the right to vote? Gregor, don't go poking your nose into other people's business. You'll sleep better at night. Jó van, okos vagy te is látom. Na, kivel tudunk még beszélni, aki nekünk fontos lehet? A Librariannal-e? What troubles you? Forbidden books? I've heard there are some forbidden books locked up in the library.
That's correct. Ez korrekt. Valósz. Biztonságban elrejtve mindenki elől. Aki készítést érez, kb. Hogy elolvassa őket. Megtam őket, nézd. You could not. Jó, azt kihangsúlyozta. Tiltottak, jó. Aki hozzáférhet, az az apát és én. Although I see no reason why he or I would ever want to read them. Meg lehetne őt dumálni. Rájtük Kazsohim. Not even if I were to beg or promise a favor in return? If you could prove to me that you truly like books, then maybe. Bizonyítanak, hogy nagyon szeretem könyveket, akkor megengedi. Could a book be prohibited by mistake? Maybe a good book. Lehet a tévedésből egy könyv tiltott. Nincsenek hibák. Minden könyv, ami a listán van, az okkal van ott. Oké, jó, hát ez bolond. How does a book get on the forbidden list? Hogy kerülnek a tiltott listára könyvek? Jó, hát ez a szokásos szöveg. Azt mondja, hogy engem kérdezel, akkor el kellett volna égetnünk az összeset ahelyett, hogy archiváljuk. Could I learn something about the other novices in the library? Na, ez fontos. Azt mondja, hogy vannak feljegyzések a többi növendékről, de csak az apátnak meg a priornek. Na, ez hasznos info, ez jó. És tudok érted bármit tenni. Örülök, hogy megkérdezted. Van egy dolog. Nem gondoltam, hogy vala is megemlítem bárkinek. He says he found it rolled up in a hole in the wall. The thing is, it was a page from Ovid. Ja, valamelyik atya talált valami falba, vagy lyukba valami papírt, és hogy az egyik könyvnek az oldala az Ovid, aki valami nagy római költő. Now I believe I can guess what happened. Brother Eustace, may the earth rest lightly on him, was quite narrow-minded when it came to classical literature. If a book had any mention of woman at all, he condemned it as a heretical work. If he'd had his way, all such books would have been burned. Ovid's The Art of Love must have been such a thorn in his side that he stole it from the library, tore it up, and hid the pages wherever he could. Oh, would you like me to put the book back together again? Absolutely. Oké, azt akarja, hogy ez a könyv, amiről itt beszélt, ez oldalakra szét lett szedve, hogy összegyűjteni és visszahozni egybe. Good. I'll look around for it. Thank you, brother. It's of no great importance, but if you can find all 10 pages, I'll be most grateful. Oké, megvan, ez is szuper. Na, kivel kéne még beszélni? Itt ez a Jodok, ővel beszéltünk. Ővel beszéltünk, jó, megyek tovább, hamar még. Monk. A Siskinnel azt hiszem beszéltem, ugye, vagy nem? My name's Gregor. You can call me Siskin. Nem, ővel még nem. Are you here of your own free will, or is this a punishment? Saját szabad akaratból vagyok itt, vagy pedig büntetésből. Bár nem fontos, üdv a purgatóriumban. Miért hívja mi? Meglátod hamarosan. Oké. Tell me something about yourself. Look, nothing against you, but I prefer not to talk about my past. Nem miattad, de nem nagyon szeretném beszélni a múltamról. Akkor rejtegetsz valamit? Are you hiding something? Why are you so reluctant to tell me anything about yourself? I'm hiding a lousy past that I'd rather forget. I hate to think of all olyan múltat rejteget, amit próbál elfelejteni.
and also because I really hate the question, aren't you the son of the famed Sir Smil Flashka Pardubits? Yes, sir, valami nemesnek a fia ez. But then my father began to feel his time approaching, so he decided to send a son to the monastery. And, being the youngest, the lot fell on me. I've no head for managing the estate, and they said I'd squander it. Can you imagine? Me, in a monastery. So I took what coin I could from home with me, so I didn't lose out completely. God be with you. Én itt hökkam. Micsoda? Nem kellett volna ide jönnöd, ha nem akartál volna. No, not if I didn't mind being left to beg alms by the city gate. I had one choice, the monastery or nothing. If it had come to that after my father's death, so be it. But to get rid of me while he's still alive... They must have realized you robbed them. I donated some of the silver to the monastery when I came in, just to piss them off. I can just see my brothers, my siblings, arguing with the abbot to give it back. And you stashed away the remainder? Indeed so. What's your plan with this treasure? To get out of here as soon as I can. I'll wait another year or two until my hot-headed brothers cool off a bit, and then I'll take the silver and run off somewhere, far, far away from here. That's all I wanted to know. Oké, van neki elrejtve itt valamilyen rejteke. I'm still curious about this treasure trove of yours. It's no big terrible secret. Really, it isn't. I just go and read during services. There's no time otherwise. At other times I don't get to read what I like. And I keep it under the slab so the others don't find it. I'll leave you be. Don't worry, I won't follow you again. Thank you. And please, Gregor, don't mention it to anyone. Nem említsük senkinek. How is it that you don't get any penance for missing morning prayers? I've paid off the circators to turn a blind eye. And the other monks don't notice as long as you show your face there from time to time. No one's too awake at that time of the morning. Who would you elect, Abbot, if you could? Most likely Nevlas. Nevlas, He's a fine fellow and he seems honest. But, truth be told, it doesn't matter much to me. A monastery will still be a monastery, no matter who's in charge. If you really want to talk more about it, ask Antonius. He seems to have taken an interest. Hát az Antonius egy pöcs. Jó. Kik vannak még? A Lukász? I'm Gregor, a novice. I saw you at the ceremony. I know. It was hard not to notice you. And you are? Lucas, also. Oké, megvan az összes. Will you tell me something? There's nothing I can tell you. Semmit nem tud magáról mondani. From? What sort of life you had before, that sort of thing. I'm a novice, and my monastic name is Lucas. Nothing else matters. Huh. Come on. I could, but I don't want to. I'm sorry. I want to stay focused on work and prayer. Jó, van, akkor fókuszál munkára, meg az imádságra. Oké. What has been isn't important for us. We cast the past. Jó, hát ez egy ilyen, igen. I'm telling you, someone's been creeping around in the If you could, who would you vote for to be the abbot? But I can't vote, so what's the point of worry? Ask Antonius. Jó, ezt kár volt beszélgetni is velem, mert ez rehabos. By the way. És nem tudom meg kivel lehetne egy dumálgatni. Beszéltünk mindenkivel. Jó, menjünk aludni, akkor beszéltünk mindenkivel. Azt mondja, hogy Nevlas about any wrongs being committed, igen, aztán van egy ilyenünk, hogy 10 oldal, 10 lap kell a könyv.
A Celariusszal nem beszéltem? De beszéltem, nem? Lehet, hogy mégse. Na mindegy. Lehet, hogy a Celariusszal nem beszéltem. Aludjunk egyet, az legalább lesz mentés, mert és jelenleg nincs. És nem kéne itt nagyon rossz döntéseket hozogatni. Itt a Celarius, jó van akkor. Alvás van. Oké, eddig tudunk aludni, mert kipihent vagyok. Az nem baj, mert úgyis most így éjszaka tudok tevékenykedni. Kicsit körbe szimatolunk. Hogy lássam, hogy minden jó. Ilyes vagyok. Kellene szerezünk valami fákját. Látok semmit. Necronomicon 2, mi ez? Ornem. Worldly Goods, quest started. Find out who the secret stash belong. Worldly Goods, ez melyik? És ez hol kezdődött el? Miért nem írja ki? Érdekes. Szereztem pénzt. Ez a napi teendő. Ki. Find out for brother Nevlas about any wrong being committed. Micsoda? Háromkor, 4-kor van a reggeli mise, vagy mi az imádkozás. Necronomicon 2. Kicsit a levegőbe alszik a mondasz. Iha. Meg össze is töröm itt magam a végén. Korábban itt felfedeztem valamit. Itt van egy lockpick. Csak hogy itt nem nagyon kéne elcseszni a dolgokat. Ezt nem tudom kinyitni, az a baj. Kéne pár zárat nyitni, felfejlődni, csak ezek very hardosak. Ami gondot jelent. Hoppá, van fákja. Ez viszont nagyon jó, mert legalább látok valamit. Na nézzünk itt körül.
Very easy zár. Most mindenki alszik, most kell ezeket megcsinálni, hama. Itt egy csomó könyv, ezeket gyorsan is olvasom. Hogy fejlődjön az olvasás. Na, itt lehet ezzel egyébként játszadozni. Persze nem úgy olvasom el, csak megnyitogatom őket. Jó, nekem ezek a könyvek nem kellene, én ezeket vissza is rakom szerintem a helyére, nehogy az legyen, hogy aztán meg bajba kerüljek. Ne legyen nálam lopott holmi, hát a fákja az ugye az nálam marad mondjuk, de oké, előre mehetünk is tovább. Van itt is egy láda nagyon. Hát azért kell a fákja nélkül nem lehetne semmit se látni. Gold Cross 650-et ér, mondjuk nem kell pénzt, hagyom a francba. Nem, itt is van egy láda. Az igen, van itt mindenféle. Nem mondom. Most kell gyors belehúzni itt a dolgokkal. Még alszanak a testvérek. Hát találunk van bizonyítékot. Na itt van egy ilyen elfeledett lap. Ez jó is. Very hard zár, ez is. Talán egy, nem tudom, hogy hányastól. Azt hiszem 8-astól van a skill, úgyhogy jó lenne ezt így feldurrantani odáig. Itt is van egy oldal, ez már 2. Tilosban járok. Kéne gyorsan valami kaját is szerezni. Hagyma. Káposzta, na az jó, az jöhet. Oké, már jól is laktam, szuper. Very hard zár, ez is. Most semmi extra. Hogy állunk? Mennyi az idő? Jó, még nincs egy óra. Monastery Pgae. Szereztem ilyen Monastery Pgae-t, az jó. Ebben is van pár ilyen serleg. Semmi extra. Arra gyorsan körülnézek mindenhol. Hoppá, itt is van pár könyv, gyorsan ezeket is elolvassuk. Hadd fejlődjön az olvasás. Fejlődött megint, nagyon jó.
Vissza is rakom gyors őket, nehogy bukta legyen. Ja, de várjál, ezeket nem lopásra. Mondjuk érdekes. Very hardos láda. Oké, hát magamhoz vettem itt pár... Ó, de ez... Ezeket érdemes egyébként skillre elolvasni szerintem. Pontosabban csak fellapozni. És megint fejlődött perkel együtt, az igen. Úgy látszik, az olvasás is gyorsan fejlődik. Itt is van még egy könyv, amit nem láttam. Itt van még egy oldal. Van még egy könyv. Még egy könyv. Még egy könyv. Virágok. Még egy könyv. Hopp, itt van még egy oldal. Ez már 4. Elvileg jók vagyunk. Meg feljövök ide. What are you doing here? Ez mit keres itt? Well, probably the same as you. I want to be able to read in peace and quiet. Békében csendben akar olvasni. Okay, I focus on what I'm doing and pretend you are not here, you do the same. Ah, I see. Well then, I'll just concentrate on what I'm doing and pretend you're not here. You do the same. As you wish. And if I could recommend some good reading to you, you'll find it in that locked cabinet. It's full of forbidden books. Until recently it was still unlocked. But after something vanished, they've kept it locked tight. Maybe I could get inside. Oh, that would be wonderful. I'd love to pore over some of those tomes. We'd be in it together, up to our ears in it. A szerencsére ez nem fog felnyomni minket, mert ez is tilosba jár. Tiszta Harry Potter, fasza. Ugyan engem békébe zárat törni, nem érek rá. Na, megtaláltam még egy oldalt, nagyon jó. Ez már 5. Hoppácska. És vannak még könyvecskék. Na, ezek viszont már lopottak. Ezeket rakjuk is vissza mindjárt. Úgy látszik, a többi az nem lopott. Na, ami lopott, az gyorsan dobáljuk vissza. És van valami könyv. Anselas. Megint fejlődtünk, nagyon jó. Csúcs. Ó, itt van még egy oldal. Ez már a 6. alakul. Ó, itt is van még könyv. Hát én el vagyok.
Reptile-ról, meg valami szentről. Visszapakolom ezeket is. Jó sokat lehet itt fejlődni egyébként. És itt van még könyv. Jó sok könyv van egyébként, amit így el lehetne olvasni. Egyébként, hogyha le lenne magyarra fordítva, még lehet el is olvasgatnám, de így nem. Morrowindben meg a Elder Scrollsban van ilyen sok könyv, és hát nagyon durván sok könyv van azokban. Eszméletlen sok könyv van azokban a játékokban. Azt hittem, hogy ez is. The forbidden books must be in that cabinet. Ja, ott lesz benne, csak... Ó, és itt van még egy könyv. Mi van itt? Jó, ezt is rakjuk vissza. Jó, hát szépen haladjunk sorba. Elvileg akkor itt ez ennyi. Aha, itt még van 2 könyv. A fene. Kíváncsiak, hogy mikor durran be még egy. Oké. Na azt mondom, hogy próbáljunk meg tovább menni erre. Egy hárdos zár. Nézzük meg, hogy mit bírunk. Na, nem találom a izét. Hol van? Valaki van a túloldalon és felébredt. Kinyitottam. Itt se voltam. Na, lehet jönni még itt az alaksorba. És van egy. Jó, ez valami odú. Ennyi az idő. Sokára vége itt a mulatságnak. Gyorsan alszok meg egyet, hogy tudjak menteni, mert nagy bukta legyen. Egy órát. Minimum 1 óra kell a mentéshez elvileg. De vagy 3-tól ezek már elkezdenek szerintem felkelni, de most mentésre még megpróbálok itt ládát törni. Kellene még skill. Skill nélkül nem fog menni. Is someone there? Ez hülye. Feküdjél már vissza, bolond. Ó, itt is van egy oldal. 8, még 2 hibázik, és meg vagyunk. Most én belenézek ebbe. What do we have here? A nice sharp dagger. Now what would a monk need that for?
Látom egy jeles daggert. Amíg nem kellnek fel, addig jók vagyunk. Lockpick skill. Nézzük csak. Readingbe 2 is fejlődött, nagyon jó. Mik vannak itt? Sitting comfortably get doubled reading bonus, nem. Study book, read most of will. While sleeping or skipping time. Make better impression people, speech bonus when trying to persuade guards. First time. The level of study of the book you have read most of your advance automatically while sleeping or skipping time. Micsoda? The level of study of the book you have read most of your advance automatically while sleep or skipping time. Ja. Ezt kirakom, ez nem tűnik rossznak. Oké, most az állításon felfejlődött, ezt meg kéne majd nézni. Cease this disgraceful behavior. Mi? Hát ez lehet, hogy most betöltős lesz. Nem baj, ezért aludtam. You've seen us drinking here, so either join in or swear you won't tell a soul. You wouldn't want to end up like Lucas now, would you? Persze. All right. I wouldn't mind some wine. That's more like it. Sit down and have a drink, my lad. Quite right, brother. Just sit down and drink with us. When the wine runs out, Yorick will fetch more. Stealing is a sin. You should know that as a Christian, and certainly as a monk. Even if I wanted to forgive you, I couldn't. Thou shalt not steal. Okay. Very well, brother. I still need to look through your pockets. You have a weapon here in the monastery. Baszki. You failed to complete your... I feel... Nem. Ez maraszarul jött ki, de ezt mondtam is, hogy újra lesz töltve. Nem véletlenül csináltam úgy, ahogy csináltam. Ennyi. Ezt tudtam, hogy egyébként nem fog összejönni így. Tehát ez is mit akadékoskodik itt? Is someone there? Azért örülök neki, így mentettem, komolyan.
Nem egyszerű ez a quest chain itt. What do we have here? A nice sharp dagger. Now what would a monk need that for? Nem szabad, hogy észrevegyenek, amikor nyitom. Oké. Jó, csöndben maradtam meg én is. Hogy már egyébként jók vagyunk szerintem. Ezeket a fenti ládákat nem piszkálom, most hadd aludjanak. Azaz, essél. Mennyi az idő? 4 óra. Jó, akkor a következőnél lesz majd a... Menni kell az izére. Bulira nem sokára. Valahol volt egy nagyobb láda, azt akarom megnézni. Aha, tudom, nagyon jó. Very hard, az zár, azt ahhoz képest nem volt benne semmi. Most a izével hogy állunk? 2/10. Fent akkor van egy... Ezt elhozom. Itt a prior. I'm a new brother, a novice, Gregor. I don't know my way around here yet. You're in charge of the whole monastery, aren't you? Welcome amongst us. Yes, yes. The Lord wanted me to take over the abbot's duties in his absence, but mainly I'm a servant of God, just like you and all the other brethren. Before God, there's no difference between us. How do you like it here? It's wonderful here. Csodásig, persze. Egy szakadna rátok a templom fala. Azt mondja, Nevlas wanted to steal, nem, azt nem mondjuk el. I found some things hidden under floor step and like to hand over to you. I found these stashed in the monastery, so I'm handing them over. Oké, odaadjuk a tört. A dagger? Why would anyone here be hiding a dagger? Thank you, brother. I'll put it away safely in the kitchen before someone gets hurt. Találtam egy könyvet is. This is pure heresy. I need to find out who had the temerity to hide such a satanic thing here. It's best the book goes under lock and key straight away. Thank you, brother, for acting so commendably. That's everything. Persze, ezt nem adom, de nem vagyok hülye. Who might have been hiding it? I think it might belong to Novice Siskin. I think it might belong to Novice Siskin. Siskin, you say? I'll check. Reputation lost. Hát az mindegy. Felnyomtam, mint a kupot. Jó, megyek az imádságra mindjárt. Annyi, hogy még itt volt egy oldal, az gyors összehúzom. Hol láttam? Azt itt van-e? Ugye ez nem lopás, hanem ez gyűjtés. Oké, 8/10, ez tökéletes. Menjünk a imára. Azt meg áttekerem az időt. A Siskin itt van. Brother Gregor's raised a serious accusation against you. You've been hiding worldly goods in the monastery. I just... Such a sin can't go unpunished. Come with me. Hát haver,
Szopuágra raktalak rendesen. Come with me, ezt megnyúzzák. Szerintem berakják oda a lakat alá. Na, korán van, srácok, itt az imához. Mi van veletek? Normálisak vagytok? Ezt megnézem a... Everyday, ezt kell nekem. 4 órakor reggeli ima, és a közösségi reggeli, vagy hát kaja az 6-kor. Oké, 6-ig megpörgetjük. Ez mi? Egy gyűjtögetős kutya, meg már bent van. Ó, állók van, viszont ezt majd inkább fejlesztésre nyitom. Olyan öreg becsukta a gyereket, vagy mi? Mondom, elvitte a tömlöcbe, mert késik a szertát. Ott jön a... valakit a háttérben mocorog. Na hát... Kedves vezető, tisztségviselő, ez itten késik már egy órát, a misérő, azt is zárjuk be. Téged is fölnyomlak, öreg. Ez a énekese. Az igen. Tényleg berakta a gyereket a zárkába. Az igen. Komoly azért. Na, fatóra, én szerintem pörgetjük az időt, mert nem szeretnék fatórézni. Inkább menjünk eszegetni. Na, kezdjük meg a levonulást, aztán valami legyen, mert nem érek rá hajnalig. Most akkor a következő éjszaka befejezzük a gyűjtését a oldalaknak. Megszerezem most már a lockpickem, az magas, meg tudom szerezni a könyvet. Meg be tudunk... Jaj, bocsánat, nem kell. Fákjával kezembe egy átsorú, fasza volt. Meet with the others. Oké, akkor így. Itt már felolvasást tartanak, hát az ész megáll. Várjál, már hánykor kell élni? Jó a cikk. Azt hiszem 8-ig van a kajaidő. 8-tól már munka. Itt ez a durva, hogy ezeket be kell tartani, mert ha nem, akkor 3 figyelmeztetés után bezárnak a bőzébe, a zárkába. Tisztára meg vannak zakkonva ezek a szerzetesek egyébként itt. Egy kicsit előbb hagyom abba itt ezt a dolgot, a várást. Ja, már mehetek is dolgozni? Oké.
Jó napot! Jó napot, megjöttem. Hol a munka? Talk to me, brother. Itt vagyok a napi kötelességem miatt. Excellent. I've been waiting for you. There's the alchemist's laboratory. You'll find ingredients in the chests next to it. Okay. Concoct 2 buck's blood potions. 2 buck's blood potion kell You'll főzzek. find me somewhere nearby. Don't forget to let me know when you're done so I can check them. 2 bucks blood potion kell neki, azt mondja, hogy itt van alapanyag. Bucks blood potion. Mondani is bírom, bucks blood, vagy mi? Bucks blood, ja, itt van, oké. Azt mondja, hogy olaj az alapja, az már biztos kell hozzá ez a St. John wort, Dandelion és Comfrey. Grind the St. John wort, drop the St. John wort and Comfrey into the cauldron and boil for 1 turn. Leave to cool, add the Dandelion but do not boil. Oké, ez nem is olyan nehéz. Szóval kell nekem Comfrey, Dandelion és St. John wort. Kell olaj. Menő amúgy ez az alcsemi. Egy darabig. St. John wort-ot azt mondja, hogy dobjuk be ide. Mortar. Törjük össze. Adjuk hozzá ehhez. Nézzük a könyvet, azt mondja, hogy Grind St. John wort. St. John wort, Comfrey kell még hozzá. Egyszerre kell bedobnunk. Jó, és akkor elvileg azt mondta, hogy hagyni kell állni egy körig. És akkor a végén hozzá kell adnunk ezt is. One turn, add the dandelion, but do not boil. Oké, adjuk hozzá. És elvileg kész. Kész van a 2 darab potionünk. Praise be to Christ, brother. I finished my work. Show me what you've made. Spectacular, Gregor. You've found your talent. Soon enough, you'll be teaching the other novices. Oké. Hát nem is tudom igazából. Jó, megvárom a következő. Estig az a baj, nem mehetek ki, mert különben bajba kerülök. Kicsit érdekes egyébként. Úgyhogy nézzük csak. Délbe kell mennem a könyvtárba. Délig pörgessük meg akkor a... Remélem, hogy nem pörgettem át semmit. Ugye kiderül. Nézzük csak, ez még egyszer. 8. Ja, délbe kell könyvtárba mennem, azt kivárjuk. Praise be to our Lord Jesus. Maraton 3. Mehetek is tovább, oké, szuper. Praise be to Christ, brother. I'm here to work. Good. This is most likely the first time you've ever done this in your life. But it's easier than you think. Just a bit of practice and learning Latin. Here's the original, and
Here are the blank parchments on which you'll copy what you Latin read in the kell original. elvileg Is that clear? átírnom. Then you may begin, and try not to make a mess of it. Ezt értenem kéne. Normális. Hát ez most mi? Hát nem tudom, fogalmam nincs mi ez. Hát ezt nem tudom olvasni. Ja, várjál. A kezdőbetű a nagy, ugye? Az et. De az várjál, az hogyan van ez? Hát ez katasztrófa. Luft. Loot. Ott van az a harmadik lesz, az ezt Tuffisen, Columant, Loot, Dice, Esto, ez a harmadik. Ez tuti. Azt mondja, hogy fa, valami fa, facet, rodi. Jó, az lesz, ez tuti. Ce. Tetelász, kosz vagy eosz. Ez inkább kosz. Ufosz. Ufosz du. Ufosz du. Vendentó, várjál, de ott ez a következő nem stimmel a Vendentó, azt mondja, Vine Starter. Ez do Intentó, Flatet, ez lesz a Cetelát. Cetelát EOS, Uloz, Du, Intendentó, ez lesz az. Remélem. Hát erre kíváncsi leszek. Ugye Cirére kell átírni, vagy mi az össz. Na hát erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fog szólni hozzá az öreg. Oh no, such a waste of parchment. How could you? Most mi van? Elég nem, rá se lehetett olvasni a nyomorút. Hogy ne izéljél, mert nyakon váglak. Na, hülye ez. 4-ig kell itt cseszni a rezet. Jó, akkor 4-ig csesszük itt a rezet. Nem tudom, én pedig próbáltam leírni azt, ami oda volt írva, de hát ezek hülyék. Olvasni se tudnak, csak én. Na, hát akkor időpörgetés. Itt megállítom, azt szépen be kell tartani mindent, és ha be van tartva... Uha! Most hova kell menni? Nem mond semmit senki. Haló? Ja? Go to the church for prayer and mass. Jó, megint imádkozni kell menni. Hát nagyon szép egy hely ez. Na, senki se van, nem énekel semmit?
Jó, meddig kell ezt csinálni? 4-től egészen 6-ig. Oké. Pörgessük az időt, mert nem érek rá erre. Négytől 6-ig imádkoznak itt állva, nem normálisak. Meg az se, aki ezt kitalálta. De tényleg azt mondom, hogy nem volt tiszta az elméje, aki ezt kitalálta. Mi az, hogy már nem lehetek itt? Jövök, testvérek. Itt vagyok. Adjál helyet. Enni akarok, haló? Nem? Hol tudok enni? Ott. Enni. Nem, enni. Nem? Nem tudok enni. Hova üljek le enni? Haló? Ez, várjál, ez kicseszés. Nem lehet enni. Lehet, hogy csak akkor lehet, hogy éhes vagyok. Ilyen marhaságot. Kicsit amúgy el van egy csúszva itt az idővel a srácok. Várjál, muszáj nekem itt lenni? Nem, szerintem nem muszáj. Hát csak nem fognak csesztetni, gyorsan ezért. Gyorsan kinyitok pár szekrényt, ha még cseszik lenne a rezet. Nem akarok semmit ezekből. Csak a skill miatt csinálom. Oké, persze, megvan minden. Jó, jók vagyunk. És akkor itt testemmel nyugodtan csapathatom. Engem most úgy le fognak cseszni. Weak or sickly brethren should be assigned a task or craft of such a nature as to keep them. Jó, nem, semmi, nem csesztek le. Hurrá. Today's drive them away with their weakness must be taken into consideration by the abbot. And give us the slop that's left over. The food's definitely gone downhill. I remember back when we ate. De most miért nem lehetek itt? De ezt nem értem, hogy mi az, hogy én nem lehetek most itt kint? These novices, I'd pull those idlers by the ears. What have they done to you this time, brother? They're shirking their responsibilities. Nekem azért kell... Az hol van? A Celarius nevezetű kéne. Servus. Servus. Ez az-e? What is it, brother? I'm looking for some. And what? I'd like. Well, why not? So you heard. I'll trade. Egy darab nekem elég. Talk to me. Brother, I see, so it's... Well, yes. I need to get hold of the keys to the monastery.
That won't be easy, I can tell you that straight off. The prior always keeps the keys close by him. So how exactly do you imagine I could help? Could you take the keys off him? How could I get them? Is there any other way to get out? Is there any other way to get out of here? The door out of the monastery is like any other. Only the lock's more complicated than most. But I can sell you some lockpick. Oké. Brother. Jó, az így kész, ez megvan. Elvileg most meg ki tudok menni, vagy nem? Már elmúlt nem, most lesz még csak 7 óra. Oké, most. Most gyorsan mentünk egyet. És megcsináljuk tutina dolgokat megint. Na persze. 22 jók vagyunk, mert aztán sokat tennivaló. Az alatt meg nagyjából ki is alszom magam talán. Majd kiültök innen, azt kialszom magam akkor. Bele kéne húzni, lassan lesz a lovagi torna is elvileg. Másfél óráig cseszem a rezetit bent ebbe a kócerájba. Úgy, hogy azért itt már nagyjából vágom, hogy mi a helyzet. Azt hittem, ilyenkor sérülök is, de nem. Na, gyorsan szerezzük meg a maradék dolgokat. Kell nekünk egy könyv akkor. Very hardos zár csak. Ez a könyv kell. This looks like the Saracen language. Ibn al-Hassan. That's who I'm looking for. Avicenna. Na, elvileg meg is van. Nézzük csak, 2 lopott könyv. De várjatok. Quest itemek lennének? Azok ám. És olvasom hama. Meg itt a nekromancia 1-es. Oké. Az egész az öreg. Na, itt most a kérdés az, hogy ebből mi lesz. Elvileg nem látott meg. Gyakorlatilag ott tudja a franc.
Világok knockouttal nem látnak meg. Bizonyítsa be, hogy én voltam. Az igen. Szórakozol? Hát gyerekek, el kell mennem ezért kulcsért. Az kemény. Na most van szerencsém, hogy a Monastery kulcsát azt megszereztem, mert hát a franc se gondolta volna, hogy ez lesz. Jó, egy 10 darab kulcsot szerintem nyugodtan viszek, mert elég kemény ez a zár. Ez a very hard zárazás, ez elég durva. Bele kell húznom, mert nem sok időm van. Ja, a könyv az megvan, azért meg kell szerezzük még a priornak a naplóját. Ja, de várj, ez lehet, hogy nála van, akkor ezt lockpickelni, nem lockpickelni, hanem izélni kéne. Kérdés, hogy felébredte már az öreg. Mindjárt megnézzük, de csak nem. Nem, ennyi idő alatt nem tudott, jó van. Monastery Key, Monk's Habit, Necromancia 2-es. Ja, már ezt én adtam oda neki. Várjál már. De várjál, ez most meghalt. Ne csesszél már ki velem, hát ez nem haltott meg. Ez lehet, hogy újra töltős lesz, ha ez most meghalt itt nekem. Mi ez a zár? Hát, hogy hiába csinálom az egészet, mert ha meghalt, akkor ezt újra töltöm. Here of the Forbidden Books. It looks like a book with the names of all the novices. Ez lenne az, Siskin. Youngest son of the abbot list. Write down Pius. Yodok, spite of his past, he could ProvenElites. Már itt leírja őket. The son of wealthy merchant of Pgae must be said also that his manner gives rise to doubt about his claims. I shall have to send Father Stephen of determined is indeed no part of the land. No, Latin. Stephen of again. Interesting. But I still don't know which one of them is pious. Ezeket a feljegyzéseket, ezek érdekes. Basszus.
Ez mi? Ted Notes. Mi ez? Várj, ez mi ez? És egy very hard zár, de jó. Na, ebben mit találunk? Semmi extra. Szállított cuccok. Ó! Treasure map 2. Itt van még egy ilyen oldal. 9. Még egy very hard zár. Van még egy láda. Nincs benne semmi. És itt van még egy ajtó. Ó, mi kell? Mi ez a hely? Hol vagyok? Hát öreg, ha tudnám, hol vagyok. Stealt, minden. Jó, szerintem kicsit már túljöttem, mint kellene. Viszont hiányzik még egy lap. Ez hol lehet? Oké, él az öreg, jó van. Viszont a lapomattól meg hiányzik, valahonnan meg hiányzik egy lap. Ajaj, de honnan? Na ez a gond. Várjunk csak. Ez lent lesz a izébe szerintem. Mennyi az idő? Ez not bad. Vagy not good.
wine would grace the Pope's table. I'm not so sure. It's a bit sour. Hol a büdös francban még egy irat? Maradjál már benne a helyeden, haver. Rásegítettem kicsit, nem tudom most így hol maradt el egy iratom. A büdös fenébe. 10-nek kéne lenni. És nincs meg. Uha. Hol hagytam el még egy iratot? Valahol elmaradt egy irat, de nem, azban nem, fogalmam nincs, hogy hol. Hát ez remek. Ez nagyszerű. Tényleg örülök. Nem hiszem el. Rohadt életbe. Hol a fenében maradt el egy darab izé? Egy darab ilyen tekercs. Hát itt nincs, ez biztos. Hát de nem értem, hogy hol maradt el egy darab tekercs. Hát ilyen világon nincs.
Hát ezt nem értem, hát ennek meg kellene lennie, gyerekek, nem már. Hol maradt el egy tekercs, de komolyan. Hát ez már több, mint zavaró. Na most nézd, mit vannak ilyen növények is. Nem találom a tekercset, hát ilyen nincs a mesébe. Oké, megvan. Látszik, hogy kinyitottam itt egy ládát, csak nem lootoltam le. Jó, gyorsan lemegyünk ezekhez is. Kíváncsi vagyok, hogy mit mondanak. You've seen us drinking here, so either join in or swear you won't tell a soul. You won't want to end up like Lucas now, would you? All right. I wouldn't mind some wine. That's more like it. Sit down and have a drink, my lad. Most abban bízok, hogy... Quite right, brother. Just sit down and drink with us. When the wine runs out, Yodak will fetch more. Praise be to Christ, brother. What are you doing here? What does it look like? Drinking. But we're all monks. Youngster, when you're as old as I, you'll understand. Dehogy itt reportom, még rá is cseszek a végén. How does dice playing and boozing fit with the monastic life? Beyond my way. But you're the cicators. You're the ones meant to be keeping order here. How can gambling and drinking be a fitting part of a monk's life? If you really want to know, see for yourself. Jó, menjen. Right. Have it your way. What is it, brother? Let's drink, let's play. What's Yadok got to do with you? Where do you get the wine from? About election, About you in the election. Will you tell me more about it? Ask me anything you want. Tell me something. What's going on in the monastery? I'd like to know what's going on here. Well, the young brothers feel they don't have the same rights and responsibilities. Nevlas is lying when he says he wants to right wrongs. All he cares about are benefits for himself and his cronies. I'd like to help you if I can. No. There is something you could do. I am convinced Nevlas must have done something that would greatly damage him if everyone found out. If he was preaching water and drinking wine, for example. So I should dig something up on him and tell you about it? Exactly. But I doubt you'll have any luck. Nevlas is too cunning and careful to give anything away. I'm sorry, but that doesn't... He who aids a sinner sins himself. Bocs, ebben nem vagyok benne, mert az normálisabb. Ő aki meg akarja gyógyítani az ebotot, ezek meg itt isznak, nem. Tehát nekem nem segítek. Tell me something about Nevlas. Nevlas is weak and toothless. He's full of hot hair. Thank you. You mentioned Yodok. What does he do for you? Well, nothing much. He's just a little suckling like you. He'll do whatever it takes to stay on our good side. Sometimes we make use of him when there are errands to run. Where'd you get the wine from? I thought the monastery cellars were guarded. So they are. But this... Listen, lad, would you help us out with something?
This cask is almost empty and we need a new one. We're a bit old for such exertions. I'll help you. Ha! I knew it. Help Novice Yorick arrange for a new cask. Talk to him first thing in the morning, and by tomorrow night, the cask can be on the table. All right, I'll talk to him. Huh? Let's drink. That's the idea. How about to the abbot? To the abbot it is. But wait a minute, lad. Which one? To Peter. So, to Peter. He's done so much for us, but his time is at hand. To his immortal soul. Let's play. Just the man with... Oda néz. Kockázzunk egyet hajnalig. Hú, várja, nekem mennem kell. Oké, ezt nyertem is. Akkor szerintem mehetünk. Köszi. Szerintem most lehet, hogy mérges. Oké, ennyi elég volt az ivásból. Na, jó mulatás, srácok. Itt se voltam, mert ez baj lesz. Adult Yodok's role in the nocturnal drinking bounds. Talk to Yodok about the wine. Get the circuitors. Cask of wine. Te jóisten, oké, ezek készen vannak szerencsére. A többi az megvan. Jodokkal kéne beszélni, de az lett bezárva szerintem. Nem ez a Seaskin, hát akkor nem is érdekel, szavasz. Jó, nagyjából kész vannak a questek. Jó, mennyi? 3 órás izé. Vessén ez a monostoros. Az szép. Na, hogy állunk? Hát már felesleges aludni, mert izébre kell menni reggeli misére. No. Clear off. Let me sleep. Itt várok meg, mert lassan ébresztő van elvileg. Na, valami legyen már, haló. Nem nagyon akarnak felébredni itt az arcok, mi van? Így nem ártana. Jó, picit még várok, mert megy közben az idő elég jól. Nem pörgetek, mert akkor meg eltűnnek. Sleep. Ébresztő! Nem tudom, mi van ezekkel, hát most kezdődik az ima, érted? És hihetetlen. Négy óra lesz, srácok. Mi van? Ébresztő van. Ész meg el, komolyan.
Úgy látszik ráérnek az imároma. Vasárnap van, vagy mi? Utána kell bejátékba várni. Hihetetlen egyébként, hogy egy teljes... Ja nem, bocs, dehogy is, nem 2,5 óra, 2 órája cseszem itt terezet. I heard the circuit speaking about you. Tell me about the other novice. Tell me something about yourself. I've heard you lead the company of men. Várjál, ez az egyik ember, akinek nem. Várjál, ez már elindult lefele. Édesanyád balaga. Hú, de utálok titeket. Állj meg. What would you like? Itt van az összes oldalad. The art of love can go back to the library. Oh, brother, you can't even imagine how happy you've made me. Since you're clearly a true lover of books, I'll give you a reward I've never given another novice. I'll lend you the key to the cabinet containing forbidden books. Odaadta volna a kulcsot. Az sem mindegy. That cabinet's strictly off limits to novices, but you've earned my trust. I'm sure you'll recognize that those books. Ez azért vicces, mert ahol be kellett törni a oldalakért, ott bőven ott volt a kulcs. Teljesen mindegy. Thank you, brother. I appreciate your trust. Oké, ez meg volt. Aztán van nekünk még itt. Megvan még egy, ez itt a Lukács testvére. Meg? In the night, I overheard the cicadas in the cellar. They were talking about you. Oh no. So it's still not over. This isn't a life in service of God. This is purgatory. Lucas, what's going on? What do you think? Just like you, I saw the cicadas drinking and playing hazard as if they were in a brothel. Would we right to report them? Would be wise not to get mixed up in it. You should have joined them. We should report them. I agree. I warned them if they didn't stop, I'd go and tell the prior. But instead of mending their ways, they vented their anger on me. You've picked the wrong people to make enemies of, Lucas, they told me. Now I can't even count how many days and nights I've spent locked up in solitary confinement for the tiniest offenses. Két büdös bogarat bezárjuk. Majd. Okay. You made your bed, no lie in it, azt mondja. I'm afraid there's nothing to be done. Is there something I can do to help? Would you? I think all it might take is for you to go and sit down with them. Have a talk, set things straight, then they'd leave me alone. But I'm afraid even this path leads nowhere. They'd probably start hounding you as well. I'm not afraid of them. Brother, you have the courage I lack. May the grace of God be upon you. I've heard that you... What? I read it in the abbot... What? The abbot's book is locked up in his chambers, and he'd never allow anyone... I was looking for something else. No matter what you were looking for, you crossed a line that shouldn't be crossed. But don't worry, I won't tell on you if you promise me the same. Yes. You can call me a sodomite, a sinner, a monster, the spawn of Satan. But tell me this, Gregor. Can I help the way I am? I tell you, it's a test of my faith. A test so daunting you can't even imagine it. You have been led astray by the devil. Azt mondja, I'm not holding it against you, brother. You are the way you are. You're right. I found it interesting, but I'm not judging you. Ja, mert ez meleges gyerek, igazából anya bűne. I'm glad you aren't like the others. Thank you for not passing judgment. I swear to God, I've never lain with another man. I've never sinned. When my father wanted me to find a wife and start a family, I told him the truth, and he had me sent here. And in a way, I was glad. My guilt had been consuming me,
and I knew in the monastery I'd find peace. The Lord sees my soul, and he knows it's pure. Érdekes. Will you tell me something about yourself? There's nothing I can tell you. I mean, where you're from, what sort of... I'm a novice, and my monastic name is Lucas. You see... You're looking for someone? I am a novice. Bassza meg. At least until I find the man I'm looking for. Why would you be looking amongst monks? You know, the laws of man... I'm looking for a footpad who's hiding out here in the monastery. I heard something about that, but why are you telling me all? Because you could help me. It has to be one of the other novices. That can't be. Have you told the prior? What are you going to do to this man once you find him? Talk to him. Then I'll see. Do you have any idea which of the novices could be the imposter I'm looking for? I don't know, and I don't care to know. I wish you'd never told me. Now I won't be able to sleep at night. Nem ezt akartam basszus választani, de most elrontottam megint. Francba, ezt elcsesztem, de nagyon durván. What would you like? A found dagger in your trunk. Ja, az övé a kés. I found a dagger in your stash. And why shouldn't you have? I did hide it there after all. Do you often go through other people's belongings? Only when necessary. And was it necessary? Are you looking for someone or something? Maybe if you tried just asking, you'd have better luck. That dagger's the only thing I have left of my father. It was in our old shop under the counter. Ez hazugság. To protect himself from thieves. When I was little, I admired that dagger so much. I asked Father if he'd give it to me when I was older. He always said yes, but only after he was dead. Go on, please. Now Father's dead and I'm here. That piece of steel is the only thing I have left from the outside world. I know it's not suitable for a monk, but I can't part with it. Now you can give it back to me. Thou shalt not steal. Here it is. Adom neki, viszont. Thank you. It means a lot to me. About your search for Pius. Here's your dagger. Thank you, brother. You don't... Érdekes. I need to make a confession. I'm no priest, but tell me what you've done. I'm here in the monastery looking for a thief. He had a hand in burning down the Neuhof stud. You don't say. And who are you to take such an interest? Someone whose job it is to investigate the case, find the perpetrators and make sure they get the punishment they deserve. Punishment? Do you intend to punish them here, in the monastery? I don't know yet. I'm still just on their trail. Perhaps you could help me find him? The missing thief? If I knew anything, I'd tell you, but I suppose it must be one of the novices. I've only recently heard about the Neuhof incident, and all the other brethren have been here much longer than that. I know. Aside from me, there are only 4 novices, but still I don't know which one he could be. 3? Please, leave me out of it. And you're right that it could be any one of them. No one knows anything about Lukas. Siskin might be a lot of things, but a monk isn't one of them. And Yodok is a slimy worm. It wouldn't surprise me if he was behind that massacre. Actually, the more I think about it, the less I like that Yodok. He's a treacherous rat who'd do anything to get in someone's good books. The thought of Yodok at Neuhof sends chills up my... I don't think it was him. But please, don't tell a soul what we've been talking. Don't fret, my friend. Your secret's a lot...
I know you're pious. The man I've been looking for. So you're finally sure? Tell me, Gregor, or Carl, or whatever your true name is. What do you want to do now? I don't know. I'm not sure what I should do. Well, at least you're prepared to think and not just play bloodhound for a pack of nobodies. And I'm glad you have your doubts. I don't want to be like the people I'm looking for. If I have to kill, it should be for a reason, not because I enjoy it. You know, we're both pawns in someone else's game. They have plans for us, but we don't have to let them use us. We can just forget all about it and go our own way. I was a bandit, and I was at Nyhoff. I've robbed and stolen, but I swear to God I've never in my life slain innocent people. What I saw at Nyhoff made me realize my life was worth shit, but I still had a chance to change for the better. Here in the monastery I've had plenty of time to think things over, but then you showed up and fucked it all up. So the evildoer changes his ways and finds God. And what exactly are you proposing? Both of us can leave this place. You can go back to your people, and I can go somewhere where I can live out my life in peace, and no one will try to kill me. If we work together, we can both get what we want. You're right. But the people who sent me will find out if I don't kill you. They won't if we're clever about it. No one has to die. Before we make a run for it, we'll make it look like someone's killed me. Loads of blood, a tattered scrap of my habit, and footprints leading towards the river. No one will bother looking for my body there. There we'll split up. You go for your bounty, and I'll get as far away from here as I can. Good. Let's do it your way. Good. I'm glad that despite our initial Oké, úgy állítjuk be, mintha megöltem volna, és akkor kimegyünk. Viszont olyat gondolja, elengedem, de nem. Now we'll need the keys to the monastery and some blood to make the tracks. Micsoda? Barracuda, antidote, ez mihez kell? What do I need the keys to the monastery for? How else will we get out? This place is practically a prison. Do you mean these keys? What? I'm not going to ask you how you got your hands on those, you devious lad. Where can I find blood? And where am I supposed to get my hands on blood in a monastery? You'll find a parchment in the kitchen with a list of ingredients on it. All the things they're ordering. Add blood for making soup to the list. And when it's delivered the next day... Vért úgy szerzünk, hogy ráírom a konyhai listára, és beszerzik. Érdekes. What are you going to do? I need to get ready for a long journey. Prepare supplies, get some normal clothing somehow. That sort of thing. You can escape in that habit, but I need to vanish as fast as I can. All right. Excellent. Come and see me once you have everything. And try to be as fast as you can. And Gregor... Ennyi idő telt el. Jó van, úgy néz ki, mintha megállna az idő közben szerintem, vagy nem tudom. Viszont attól tartok, hogy is rácseszés lesz itt a jodok. Gregor, talk to me. What do you think of the other novice? I'm looking for a criminal. I hear you are to bring the... Fine. I was talking last night with the brother Cicators. It seems you're to fetch them a cask of wine. Like last time. Well... Yes, it's true. I'd like to help you. Would you really do it? To get hold of the wine, we'll have to leave the monastery for a bit. I know it's forbidden, but we've no other option. If wine started going missing here, someone would notice. But to leave the monastery, we need the keys. And only the prior has those. Wait a moment. Are you saying I'm supposed to steal the prior's keys so I can go and steal wine somewhere else? Well, you see why I don't want to do it myself now, do you? I don't have what it takes. I can't get those keys, but you could. Or you might be able to pick the locks. But you've done it once before, haven't you?
Last time the prior was sick, and he left the monastery keys in the Circator's care. So they unlocked the gates for me. This time we'll have to steal the keys. How can I get hold of the keys, G? Mert megvannak a kulcsok. Ezt átpörgetem már. No, but you could give... If you think so. Once you have the key or some... De most már megvan. About those Did you get them? Yes, I have. In that case, come before midnight to the cloister garden. I'll be waiting for you there, and we'll head off. Okay. I've read the abbot's book. It says in there that you're not as saintly as you make out. Actually, it seems like you're as lecherous. You broke into the abbot's quarters to spy on me? You won't get away with it. I wasn't interested in your opinion about what I did. What interests me is you and what the book has to say about you. I'm not going to tell you anything. I'm going to report you. Just try it, and I'll smack you so hard your feet won't touch the ground. No, don't hit me. I won't say anything to anyone, I promise. Na, ennyi. Jó, ennyi. Lebeszéltük ezt is. És akkor még itt van még ő. What would you like? Here's the book you wanted. Amazing. This really is it. Now I can use it to prepare a cure for our suffering abbot. Then I'll leave it in the library to make it seem as if Brother Librarian left it lying about. There'll be no investigation. It would be against his best interests. As he'll look, is there anything I can do for you in return? I'd like to know about the background of the other novice. How can novice get out of the monastery? I'd be interested in finding out the back. That's a strange wish you have. And the only ones who know everything about the they keep a record of every monk in the abbot's book. But you'll never get your hands. Thanks. Ezen már túl vagyunk. No, thank you. About that book. Don't even think about breaking into. Jó, oké. What do you want me to I'd be interested to hear. Oké, várjunk, megnézném gyors a küldetéseket. Itt van ez, F-Channel Get the Secretors Cask of Wine. Ezt megcsináljuk még. Még the Secretors Stop There Currently Novice Lucas. Igen, ezt megoldjuk. Jó, egyelőre ennyi futás van a imára, mert seggemet szétrúgják. Kb. Készítjük a fákját is, mert elvileg egyébként minden jó. Lehet, hogy le fognak csukni egy körre. Na, azt mondja, hogy 6-ig tart az ima. 6-kor meg közösségkaja, gyorsan oda meg majd kell listáznom vért. Nem egyszerű itt az élet, amúgy ezt hozzáteszem. Hát mondjuk most pont jó is, mert kajálunk egyet mindjárt. Nice. Vége lett a esti mesének. Az a baj, hogy itt adtam rossz válaszokat, és lehet, hogy fel fognak nyomni a Lucas, de majd kiderül. Eat with the others, menjünk. Nem akarok találkozni ezzel a öreggel, mert abból baj lesz. Aztán gyorsan, mielőtt bemennek. Remek. Ők már itt így nyomják. Oké. Jó, megvan ez is. Ez volt, amit mondtak.
These we itt. condemn everywhere with a perpetual ban. And for such conversation we do not permit a decided. És elméletileg ez 8-ig tart. The rule of Saint Benedict. Meg kell csinálni most a szokás tennivalókat, addig innen nem szabadulok. Ez egy-két küldetést itt még megcsinálom, ha ma aztán go out. Hát gyerekek, ez a monastörös rész, ez elég brutális így. Azért ezt tegyük hozzá. Oké, mehetünk alchemizni, gyerünk. Weak or sickly brethren should be assigned tasks. Talk to me. I'm here. I want you to prepare 2 marigold decoctions. Once you Marigold potion kell csinálni. Jó, csináljunk marigold potion-t. Ja, nem kell több növény, már van. Azt mondja, hogy... Marigold. Azt mondja, hogy... Drop the nut of water and cook for 1 turn. Cook. Live to cool, azt mondja. Főzzük. Drop in the marigold, but don't boil it anymore. Don't boil. Nem kell összetörni se. Jó. Érdekes. Kell víz, az biztos. Jó, kell ilyen, meg kell ilyen, azt mondja, kell ebből 1. Egy kör, hagyjuk kihűlni. Ennyi. Jó lett. What would you like? I finished my work. Show me what you've made. Spectacular, Gregor. You've found your talent. Nagyszerű. Ennyi. What is it, brother? Discovered something about the wrongs being committed in the monastery. Can I somehow help you get elected? Is there any way I could help you get elected? Somehow tip the scales in your favor? What would you like to do? Climb up the tower and shout, vote for... Not exactly. You do... John isn't my opponent, he's my brother. But there is... That doesn't sound like... Pity? Oké. Na, ez megvan, át kéne pörgetnünk az időt délre. Ezt még egy scriptet meg kell csinálnom ott is. Tök jó. Dél. Déltől 4-ig. Azt utána 4-től 6-ig, és utána szabad foglalkozás, ez úgy jó is lesz. Jó nagy hasbalkasztás amúgy ez is. Jó lenne már haladni, amúgy örülnek. A végre.
What do you... I'm here... Megint írni kell egy könyvet. Nézzük ezúttal mi lesz. Azt mondja, hogy Gam et Dim Dominecum lesz, ez nem fog nagyon sokat variálni. Azt mondja Uendo a Anti, hát ezek hülyék. Kelumus, Kelumié, nem, Kelumus Dán, az lesz a második lesz ez. Azt mondja Ramus, Ut Kui, de ez külön van, Ramus Ut Kui, Ramus Lit Kui, Internium, Affentum, ez az utolsó lesz az, szerintem. Oké, nézzük, hogy mit mond rá az öreg. Azt átpörgetem, mert már láttuk. Na, nézzük, mit szólsz. Oh no, such a waste of parchment. How could you? Hát ez direkt így bután van megcsinálva, erre nem mondok semmit, haladjunk. Nem érek rá erre a baromságra, igen. Vagy ez most dicséret volt? Mondjuk izét kaptunk, hát nem tudom, már mindegy. Ja, várjál, nem, ez dicséret volt, szerintem eltaláltuk. Oké, elvileg megint közösségi ima van. És ez elvileg tart 7-ig, vagy 6-ig? Hadd nézzem. Hatig. Oda idegesítő ez. Ezt így kitalálta. Itt vagyok. As soon as anything has been ordered by the superior, receive it as a divine command and cannot suffer any delay in executing. But this Oké, már pörgetjük is tovább. Hétig, és akkor megcsinálom meg ezt a boros hülyeséget, ezt a küldetést. Retteltörnei, remek, ez pont holnap lesz, ki kellene jutnom nagyon gyorsan. És életbe már. Go to bed, na végre. Gyors dobok is egy szunyát. De vagyok merülve, mint a lapos elem. Nézzük csak. Várjál, mi van kijelölve? Nehogy ezt jelöld neki. Ez kell nekem. Kastván azt mondja, go and meet Yodok in the evening Monastery Garden. Hát ez később lesz, ugye? Itt kell majd találkozzak a Yodokkal, de később elvileg. Jó, gyors egy szunya estig. Legyen lementve a progress. Szerencsére nem köptek be eddig. Két skótot meg felnyomom, mint a kupot egyébként, nem fog szarakodni.
Jó, hát ennyire futotta most, 70, elég lesz talán. Game saved. Na, futás. Remélem, hogy ott lesz lent egy gyerek, ahol lennie kell már. Itt van, király. Mehetünk. What is it, brother? Here I am. Just in time to manage it all. Once we're outside, we'll need to be careful and we'll need to be quick. If we're not back before sunrise, someone will realize we've gone, and there'll be hell to pay. Where exactly are we going for the wine? Next to the monastery is the house of the custodian, a baron who provides military protection Ó, to the szamar monastery. meg lesz. We'll take the wine from him. I'm ready. We can head Menjünk, off. nem kérdezésködök, Alright. csináljuk, megy az You idő. have the outside keys, so get unlocking. Oké, go. De jönnél már, vagy most mi van? Te. Vedd már fel a nyúlcipőt, nekem ne úgy van újjá, mint aki imádkozni megy, mert... Ez hihetetlen, ez a fickó, te. Ring the cask. Open door. Na, itt már remélem belehúztál. Nem, hát ez... Na végre. Wonderful. Now you have to be quick. Go, and don't let anyone see you or there'll be trouble. I'm going. Nem vitatkozok vele, csak Good menjünk. luck, Gregor. I'll wait here for you. Meg gondoltam, hogy te itt fogsz várni. Oké, hova kell menjek? Custodiannak a házába. Ó, gyerek. Remek. Vigyázzak, hogy senki ne vegyen észre, azt mondta. És ezt hogy csináljam? Oké, gyerünk. Szag. Honnan vettek észre? Hát ez érdekes lesz így. Itt van bent egy győr, ezzel most mit csináljak? Valahogy el kéne kábítani, vagy nem is tudom. Hát ez ugye bajos lesz egy kicsit. Mi van akkor, hogyha lecsípem a zőrt, ha tudom. Hey! Well, I never. Na most mit csináljak ezzel? Hát marha rossz hely. God. Hey, what's going on there? Hát de most mi ez? Hát ezzel... Hát ez ekkora hülyeséget. Kikészül a kettő baromságtól. Most mit csináljak vele?
I lose my temper. What's with you? Hát, ha le tudom rázni. Well? You! Stop right where you are. Jó, hát az anyádat, ilyen egy hülye egy küldetést. Ó, Istenem, annyira vontatott már. Miért kell ilyen hülyeségeket megcsinálni? Nekem már semmi köze normális izéhez, küldetésekhez. Annyira hülyeség, hogy nem igaz. Semmi értelme ennek az egésznek, ez is így sétál. Most mi van? Ez nem igaz, hogy eddig tart kiérni a rohadt folyosóról is. Már tényleg egy nevetséges ez. Hihetetlen. Na végre. Ez kész egyébként, de komolyan. Vigyázzak, nehogy valaki észrevegyen, oké. Na, itt kéne valahogy megoldani azt, hogy fel tudjak úgy menni, hogy ne vegyenek észre. Ezt nem tudom, hogy hogyan. Van esetleg valami hátsó bejárat ennek az egésznek? Szerintem nincs. Itt ezt az őrt, ezt nem tudom, hogy fogom megoldani. Kb. Sehogy. Most gyerekek, mi van? What's that? Mother, you! Stop right where... Hey, what are you doing poking around in that lock? Well, you won't forget this in a hurry, because it'll take a nice pile of coin to fit. Just my luck. Look, I can't tell you anymore. The fate of the whole empire hangs in the balance between King Wenceslas and King Sigismund. High politics, you know? Not a peep to anyone. Well, I thought... That is, I had no idea. If that's how it is, of course you may go. Na, takarodjál innen el. Ez nem igaz már, hát nincs erre időm most. Hát ez rohadt zavaró egyébként ez a zárnyitás is ilyenkor. Nézd meg ezt az idióta tahót, Istenem, komolyan. Hey! Hey, you! What are you doing? Fuck off before I lose...
Jó, gyere ide, azt elmegyek, azt elszorítom a nyakadat. You! What the hell are you fooling about here for? What do you do? Hát annyira hülyén van ez megoldva. What? Hey, you've no business here. De komolyan, ez nagyon bután van megcsinálva ez izé. De Istenem, itt a kutya is ezt, Istenem! Na jó, kikészülök ettől a baromságtól. Menj már innen, haver! Mother of God! Hú, gyerekek! Készülök ettől baromságtól, már elnézést, tényleg idegesítő. Nem, annyira tele böszmülete, hogy ezt megoldották, ezt az egészet. De most hol van a izé? Hol van a bor? Most azt mondjátok, hogy lent, mert megőrülök komolyan, most, hogy bejöttem. Nagyon mérges vagyok. Ezt lent lesz a boros pincébe, csak... Tényleg hihetetlen az egész. Nem tudom, hogy hol van. Na, itt van, ezen belül. Ez mi a franc? Össze-vissza jelölget a térkép egyébként, ezt leteszem. Kettőbe. De most mit jelöl a tér? Hát ez nagyon kiakasztó, ez az egész küldetés. Fogalmam nincs, hogy mit jelölget. Össze-vissza jelöl a térkép. Össze-vissza jelöl a térkép. Nem értem. Tele nem értem, hogy mit jelöl. Elképesztő, komolyan. Hát de jó, hogy ezt kellett kivinni, örülök neki. Jó, maradjál már csöndbe. Várjál már. Hol a gyerek?
Itt vagyok. What troubles you? Ezt lehet, hogy elrontottam akkor ezek szerint. Now take the cast back to the circuitors. I'm going to bed. Feels like I've been waiting for you for all eternity. Jó, elvileg ugye megvan. De cast to the circuitors. Jó, leviszem nekik. Aztán most meg felnyomom az egész bandát, aztán húzunk a vérbe, mert elvileg most ez az utolsó, amit teljesíteni kellett, azt hiszem. Praise be to Christ, brother. Brother Seagater, my friend. What would you like? To be relieved from duties? No, I'm here because of Novice Lucas. I've heard there's some discord. Only because that weasel wants to... I'd appreciate it if you treat him like a brother again. He hates you because you trample all over it. Fine. You've convinced me. You can tell him things have been straightened out. But he'd better be on his best behavior. Okay, békén hagyják. Beware of Lucas. He might corrupt you. What do you mean? He's a sodomite, a sinner. He might try to get you into the habit, or out of it. Jó. Decide for myself what I do and don't talk to. Didn't know that. I'll decide for myself who I do and don't talk to. What's there left to drink to? To our fresh young novices, our swift... Ah, Gregor, talk. Na, azt mondja, hogy... Brother Seagater... What would you... No, I'm... Only because... I'd appreciate... Well, if he isn't afraid of it... He hate... Fine, beware. What do you mean? He's a... Jó, ez ugyanaz, elővel is megbeszéltük. És akkor itt van a... De várjál már. About you. Thank you. De várj, és ezért az hova kell? I'll say one thing. Hoztam ezt a cuccot. Take. I'm not so sure. It's a bit sour. God knows what. Ja, így. Don't be absurd. It's a first-class cask, direct from Znojmo. Lukasszal kell beszélni. Oké, na végre! Nasty Habits kész van. Istenem, kész van a monosztoros question. Totál. Holnémban minden jó. És a kérdés az, hogy meghozták-e a vért. Elmúlt ugye éjfél. Hát nem igazán. Reggel idő alatt gyorsan beugrok érte. Viszont, hát én nem tudom, én innen el fogok tűnni, nem fogom megvárni ezt a már ceremóniát, ez biztos. Gyorsan alszok egyet izéig, legyen mentés. Akkor a baromságot komolyan. Hát nem a szívem csücske egyébként ez a Monastery-s quest-chainezés. 3 óra. Az egész 3 óráig tart, amíg megcsinálom. Oké, elvileg lementi. Nice, ki vagyok pihenve.